Most le kell vannom, vagy fel? Le. Megvan. Belejövök. Adjatok egy kis időt. Give me some time, my friends. My dear friends. It's very lovely to play with all of you. You. Ja, azt hittem át, le tudom rövidíteni. És ez egy fejembe. Milyen szép. Oh, ez kőkemény. Erőködő hang. More ebből baj lesz. Ez én voltam. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Nevezzek már megint. Leviosa. Nem Leviosa. Leviosa. Now, let's try something a little larger. Wingardium Leviosa. Let us begin with the basic cast. Vittelek! See how the dummy deflected your cast? Aj, vittelek! Cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Good. Now, the basic cast. Good. Now, the basic cast. Ah? Levioso. Levioso. De... Levioso. Good. Now, the basic cast. Ez melyik is? Elfelejtettem. Upsi. Levioso. Good. Now, the basic cast. Well done. Aha, értem. Jó, ez a sima lövés, jó. Very good. But the best way to practice is by duel. Na. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel. Using only I don't know. Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Ja. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. I don't need all of my students for this event. Protego. How do you join Master Protego? Use the basic cast when your opponent's guard is down. Meghalt! Csörec kukor. Not bad for a beginner.
You give as good as you get. De nem adtál. Csak kaptál. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, Nyomjál már we neki. can expect great things from you. I demand excellence from my students. Igen, én They voltam. are capable of achieving it, Jól van, and Andrés, most they mit kell must achieve izélned? it. A classroom duel is one thing, Köszi. but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Okay, motherfucker. All right. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Kérdeztem. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Ja, most bocsánatot kell kérnem a csávot, bocsi meg a Nice lesztemet. work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Aj, Sebastian Sallow, by Sebastian! the way. Ne Didn't szórakozz. expect a new student to be so deft with a wand. Then Állj again, le! perhaps this wasn't your first duel. Mutasd meg a varázspálcát, Sebastian. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, Hidratálok, you bazsikám. might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Szia, karap! Exclusive and unsanctioned. Count me in. I like exclusive Excellent. things, my I'm always mate. right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's I'm joining a in. secret dueling club Hol kell aláírni? or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep Thank that you. in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance Ez a today was Sebastian sheer gyerek luck nekem gyanús. or Anyukám azt actual mondaná, hogy skill. nem örülök, hogy vele Look for barátkozol, Luke and Gretel kislányom. near the clock tower Hát, entrance. te vele fogok. If you're interested. Till next time. Csippantalak. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Buzi. Viccelek, te hogy is... Vicceltem. Hova kell most mennem? Most hova kell mennem? Nem tudom, hogy hova kell jönnöm, gyerekek. Ha? Va. If someone gets struck by a cursed broom, we do hope it's you. Elcseszem. Azt a de gyönyörű, azt a rohadt életet. Most gyerekek hozzávet, vagy én régen milyen játékokkal játszottam, és azt mondnak, hogy nézett ki így. Megtarthatom? Úgy néz ki, mint a maja. Oh, hangja is olyan sajnos.
What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you told mit me. kíváncsiskodsz, aki közelebb megöregszik. Ha, done. Keverjem a szart, vagy ne? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. Akkor valaki elvisz. You'd be astonished Minecraft. to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Nagyon adom. Ollivander will connect you Kérem. with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions Yeah, Mark. ingredients, although I they am. rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. Particular. Készen állok, menjünk. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Mark, köszönöm szépen. Micsoda? I'd like to go with Sebastian. Mr. Sallow is a Minden capable oké, young már man. nagyon tetszik ez a játék, nem Out szeretem in Harry the Potter. area. He'll keep you well Csávóval clear of megyek. any of Victor Rookwood's Obviously. undesirables en route. Rookwood? A bad boy-a. Unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Teljesen figyeltem, a csetet is olvastam. Bevallom. Aha. Riparo! De jó! De jó! My brothers and I prefer pumpkin juice with our mince pies. My aunt introduced us to those years Busa nagyon nekem való. Teljesen élem. Hogwarts has brought me and my siblings closer together. We've had to rely on each De other nem without akarom having our skippelni parents about. a beszélgetést. Nothing better than a few pints of butterbeer and a pile of mince pies with my sisters. Ah, there you are. Az a papírmadarak? De jó. You Az have én a hajtogatott spell to szalvételep teach me, kémet is Professor? elrettetni. Indeed I do, and an exceedingly Indeed I useful do. one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me.
We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. I wonder where the flying page is. Hogy mi? A repülőlap? Itt kéne megkeresnem valamit? Ja, hogy most ott kell valamit megkeresni. Ott van, hát. Aj, te hülye. És akkor most el kéne kapnom az elkapó varázsigével, ugye? Hol van? De nem az elkapó? De bár ez így nem jó. Nem, elkanyarodok. Szédülök, nagyon szenzitív van állítva ami az a bajom. Nem tudok verekre, inkább kattintok. Várjál! Menjél könnyebb billegérrel, gyerekek! Haló! Na mindegy. Ezért mondom, hogy billentyű egérrel sokkal könnyebb játszani. De mindegy. Ottba is mindig ezt mondom. Ez mi? Az ott mi? Ott valami? Ezt a csávót csinálta? Igen. Mit keresek? Must be somewhere, but what? Ide kell jönnöm. If only a new student were to help me with my sad predicament. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Okay, yeah. Everyone hates you? Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. Hadd igazta meg a kislány, gyerekek, nem érdekel a repülőpapír. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Tök igazad van, csaj, veled vagyok. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones. Oké, ez a küldetésem, de and put attól them in még very high a places all over kislánynak the a school. boldogsága fontosabb. Rather an overreaction on their part. I'll say. Milyen Anyway, empata vagyok. I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. Hagyjuk már itt a kislány, már If you megbántam, hogy do find all of hozzászóltam. my gobstones, do come and see me again. I'll Úgy be back to lesz. playing Snake Pit and Mikor a Jackstone csávó by azt mondja, hogy már myself in no hívlak. time. Na, ott a kurva Nem lehet kontrollerrel, gyerekek, á. Brilliant. Busa, álljál le. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobs. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Nem lehet ezekkel Remember elkapni. to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir.
Remember, Yes, sir. your wand is a conduit of your magic. Ja, bazd rosszat nyomtam. Elfogadta így is. Hát én nem fogadtam volna. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Nem tudom, hogy kell menni billegéről. Na mindegy. Megpróbálok akkor azzal játszani, de... Húha. Hűha. Ez így nekem nem lesz, hogy nagyon közel vagyok a monitorhoz. Majd néha mondom, azokat már megcsinálom. Mit kell csinálnom? Azokat Keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Ez vagyok. De most több mindent csinálják meg, állj. Most ezt szedjem szét. Úgy érti? Reparo. Vagy törjem szét. De most ez miért világít? Revelio. Ajaj. Ennek nincs semmije. Hoppá. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Valami lesz itt is kint, mondjuk. Nem. Bár hogy van az izé? Ott van a... Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is Most about. vissza kell vigyem a kis csajnak. Yes, Professor Binns does drone on it. Értem, most nekem felfele kell mennem, igen. Jó. Olyan még a legmesszebb pontokra visz. Ó, várjunk csak, állj! Körbe szeretnék nézni. Anyás, azt, úristen menő. Azt a rohadt élet, te hülye. Bocsánat. Ez zseni. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Oh. Mit is csináltam? Elfejtem már, hogy csinált. Erre, izé... Hogy is volt? Revelio. Levioso.
anyád. Kezd ideg. Áááá. Ezt nem. Ezt aki megcsinálta ilyen szépre. Annak csókolom a családját. De mi vagyok, hogy erre nincs fejem? Be kéne menjek valahova, vagy mi van? Aha, bocsánat. Elkalandoztam. Hát én szerintem ide akarok költözni ebbe a játékba. Ezt így lehet? Jó, ez már egyszer. Nem kell segítség. You can't imagine how inconvenient. Nézzek már körbe. De jó. Don't forget to give me that book on ancient runes. Or in case I don't see you. People are always fussy about it. Hello. Most még valamit, Jó van, akkor még tegyél ilyen megjegyzéseket. Nem ott volt valami? Itt nincs valami? Most egy hülye vagyok? De ott. Azért mondom. Resource indeed, your field guide. Még mindig itt lesz bent valami. Ah. De most ezt... Most már kimehetek innen, vagy még mindig itt van valami, mert még itt jelzi, nem? Na, hogy... Megint itt van valami, jó? Most hogy szedtem azt ott úgy elő? De... Nem ezzel csináltam. Nem. De hogy tettem az előbb azt a szart? Majd nem szart, bocsánat. De ott az a kis izé... Hát nem ezzel. Magam. Úgy csinálok. De ennél közelebb?
Bocsánat. Leviosa. Reparo. Összeset megcsináltam. Revelio. De ezzel kezdtem. Ezzel kezdtem. Hi. Ennyire közel kell állni, érted, bele kell állni a szám. Na még hova kell mennem, de tényleg. De hát itt már voltam az előbb. Én értem. Most menjek el ezzel? Most ezzel semmit nem kell csinálnom. Ez, hogy menjek be a térképre is. Nagyon messze van, hogy most használni kéne ezt a szart. Hogy tudok? Hagytam ezt. Tudom, hogy ez egy fast travel points. De hol tudok át? Zélni vele. Mindegy. Nem ráérek. Most már megint csak nem ide jövök. Nagyon zseni. Azok, hogy a Hogwarts Legón rendesen forgathatóak így a lépcsők. Jaj, megszérültem rendesen. De hogy tudom használni? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Tehát hogy tudom ezzel most így? Értem, hogy mapon keresztül, de hogy? Vágenzi. Teljesen képbe vagyok. Powers should be kept. What am I missing? I really have made a mess of it. Is everything all right? Oh, hello. Kedves vagyok. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that. And now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Amit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, perhaps you could get... I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm.
Kicsit fáradtnak látszol. Én? Már? I'm going to have to use Accio to get to those books. Látjátok, jaj. Ezt a sensitivity-t ezt át kell állítani, mert ez így... Meg ugye azért, már tudom, hogy mi a bajom. Ez mennyivel könnyebb az meg. Ugye ezzel kéne követnem, de közben meg ezzel be kell tenni a byte. Tehát hogy melyik varázsigét használom, és hogy leveszem a célzóról, hogy követi. Érted? Addigra már elrepül onnan. Szóval ez így 2%-ú. Mindenbe turkálj bele. Úgy van. Aj. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Erededós. Aj, még mindig ott van valami? Nem tudom elkapni ezzel. Bármennyire is próbálkozom vele. Ezzel nem tudok járkálni. Van még itt... Ó, bassz, mikor... Ó. Nincs több? Még kell lennie. Arra kell menjek? Ez nem vicces, hogy Contival és Billegérrel is játszom egyszerre. De mindent másra jó. Ó, így még nem szédült a a lépcsőn. Mi ez a hang? De fajn. Tehát le kell jönnöm, jó? Meg leszek. De én mindig itt kell repdesnie valaminek. Még mindig van egy valahol. Még egyet. Hát itt még láttok a repülő papírdarabot, akkor segítsetek már. Revelio. Gyűjts be, igen, repülőkönyveit a könyvtárba, és még egy darab van. Gyerekek, de hát én nem száll több. Semmit nem látok. Ott valami vibrál. Lezárva. Alohomora! Nem? Nem? Én nem. Ne segítsetek, hadd jöjjek rá. Vagy szólok, ha elfogytam. Revelio. Értem, hogy célhelyszín, ott vagy valami.
Ajaj. Ez nem az volt, mi? Aha, itt vannak ilyen helyek is. Megpörgetem az összes ilyen szart. Anyás. Ja, nekem is most, de hogy megyek be? De ott egy láda. És meghúzok egy kart, nem megy el a szekrény. Hát megőrít. Ott ahhoz a ládához hogy jutok el? Ez nem. Nem tudom, vagy... Revelio. Levioso. Reparo. Semmivel nem tudom ezt tényleg kioltani? Lumos. Hi. Ja, feladom. Itt nem tudok felmenni. Aranyos. Segítség. Kájában nem tudsz bemenni. Nem akarom elengedni ezt a dolgot. Biztos fel kell jönni, egész eddig lent bíbelődtem. Kezdem feladni megint a fejem. Ne, tényleg frontérzéke vagyok, már holnap jön a hideg front. Ott repked! Engedjetek! Na, kontrollára elkaptam, csak mondom. Now to take them back to Cressida. I 17 évesen Mexikóban. Ez jó, ezt szeretem. Na, oké, közben figyelek ide. tried a knee reversal hex. Holnaptól elég jön a szaridő, nem? Szinte leszek ezt... Ez a hang kiborít. Ja, hogy arra le kell menjek, jó, én csak azt élet követtem. Nagyon tetszik eddig. 10 perccel abból fellököm az öregnőt. Menjek le karap, vagy nem jössz fel? Au. Tessék, meghoztam a titkos naplódat. 1500 revolútól jól lesz, Hello, köszi. Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Viheted, elkezdti. Unless you want your classmates to know how you really feel about them, you might reward me for my time. Oh, you're not at all who I thought you to be. And you're not who I thought you to be. Based upon your diary, you seem terribly Mondd meg neki judgmental. csaj. Fine. I shall pay you. But Is you it, I mean- cannot begin to imagine what I shall be writing about you next. Should never have trusted them. Hallod, a szó, amit keresel? Köszönöm. My uncle knows Kagawa, so I can't imagine I won't get good marks. My aunt knows Max White. Ez fantasztikus. I'm well set. Karap nem válaszolt, most lemenjek, vagy feljönne esetleg. Nem tudom, hogy hova menjek. Na de... I wish you could ride a hippogriff. Hülye. De... Several, in fact. I just wondered if you knew what it's like.
Ez nem jó, mindig előjön ez a cucc, és nekem az a zöld kell. Na mindegy, megyek gyalog. This cannot possibly be as difficult. Oh. Mi volt az? Elszépít minden. De jó. Sebastian. Well, fancy meeting you here. Sebastian. Hello, Sebastian. My new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Shall we? Hát de ki ez gyönyörű. Bébi, ne köcsögösködj. Busa. Karakász vagy. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Már ne egyetleteket. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see Ez it, I'd be wise to fantasztikus. keep an eye on you. Hülye gyerek. Ellök. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. Te ez a She Sebastian thinks hol I visz shouldn't be engem? allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Gyönyörű. From the Forbidden Forest, look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the Köszönöm. hippogriffs? Absolutely. To the left is the Forbidden Forest, out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Csípem ezt a I can csávot. see Hogsmeade just Veszélyes. past those ruins up ahead. Na jó, Kiwi. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Hello. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Mindenki fog Perhaps one közlekedik, day. vagy mi van? I can't go around telling you all my Oh. secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. Kalap le, gomba. Have you ever wondered how owls know where to deliver their letters?
I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't Nem actually kell see them ezekből at all. többet begyűjtenem? But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon is. Őket az a... Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Hát, hogy miről beszélsz, hogy sebbe elférek? Ez lejött. Azok ott nekem nagyon kellenek. Oda megyünk fel, ugye, tesóm? Szö. Aha. Ez vagyok. Hát rajta, Sebastian, a kurva szádat, hogy én egy férfihoz vagyok kötve. Ezt nem csipázom. Yes, Sebastian! Most a karap eltűnt. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Bálint. You might want to turn Írsz a karapnak, hogy éle. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Igen, Sebastian a szerelmem. Saucers. Hello! What did Mr. Moon? Demi guys. Bevárulva. Sebastian, neked ilyen részeges barátaid vannak? Good luck to both of you. Ja, itt van. A demi, guys. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Miért kérjek, ha vagyok némítva? Miért kell már elengedni a kezed a játékra? Ó, jaj, azért azt sem szeretném. Sebastian, ne hagyj itt. Menjünk, menjünk, menjünk. Szebi. És már nézhetem végre azokat a köveket? Könyörögve kérlek. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. De hogy tudom begyűjteni, nem engedte. De nagy. Úristen, mindenhol menjünk be. Honestly, if one could bottle the magic Honestly. of this place. Cica. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a Sebastian, flame. nem is érdekli a cicák, ki nem jöhetünk össze. Szia, pénz! Belép már a karap? Itt a karab! Jó, menj össze! A karab nem akarja megmutatni magát. Yes, köszönöm! Legalább csak integes be, ne legyél már ilyen. Hol vagytok? Vagy én hol vagyok? Itt, ott vagy. Ott a karab. Sziasztok, srácok! Hello! Itt a karab! Ciao. És hozott nagyon érdekes dolgokat, úgyhogy most meg kell váltanunk a játékot. Mert ezek a legérdekesebbek.
Persze! Van izém is, üdítőm is. Nem kész inkább ott most? Én nem hiszem üdítőt. Jó, akkor szólal. Oh. A karab szerint se kövér alá ki. A házi macskák ilyenek. Hát Taylor, szégyed magad, hogy nem jártál erre. Erre ne legyél büszke. Gyerekek, nem tudjátok, hogy mit hozott Karapúr. De tudjátok, hogy mi van? Ezt valaki ismeri rajtam kívül? Vagy csak én nézek ilyen hülye videókat? A robot? Kinyitjuk együtt? Robin van benne, hát az Excel, hogy nincs benne Robin. Nézzük csak, hogy mi van ebben. Tippeljetek, hogy a rózsaszín vagy a kék robot. Van benne. Ez a 40 milliós kérdés. Ki melyiket tippel? Rózsaszín, neked zöld. Nem vicces. Kékezére. Hát ez elég úgy tűnik, hogy rózsaszín, tényleg rózsaszín. Gyerekek, ez nagyon durva. Nézzük. Jaj. Húha. Ajaj. Le vannak szakadva a körmeim, de most már reggel megyek körmöshöz. Így rájutok, popázba letörött. Nem tudom, valaki. Jó. Még szerintem remélem meg egy 5000 csomagolás. De ezt majd szerintem nem akarom szétírni.